Köszönöm szépen, én is először hálóan köszöntök mindenkit, mindenetokat nagyon nagy tisztelettel és szeretettel, és úgy, ahogyan főigazgató azt, hogy mondta, itt ennek a kis körnek valóban egy szívehez közel álló esemény bejelentése jut osztályrészül. 2009-ben, mikor először hallottuk páran, hogy a kórházban egy nagy volumenű épületbővítéssel is együtt járó beruházásra kerül majd sor, és hát azért az idő múlását mutatja azt, hogy most 2015-öt írunk, akkor arra szövetkeztünk, és hogy kik, azt majd el fogom mondani, hogy lobbizzunk, nagyon jó szándék van annak érdekében, hogy a mi kórházunknak újból legyen kápolnája. Sokan emlékezhetnek még az itt Zalaegerszegen élők, fiatalabbak és idősebbek is, hogy valamikor önálló épületként volt kórházkápolna, ez az evangélikus templom mögött, a mostani sürgősségi osztály előtti területen volt, viszonylag közel az evangélikus templomhoz. Önálló kórházkáplánya volt Berta Sándor személyében, hát aki Isten miséket tartott, nyilvánvalóan foglalkozott a betegekkel, mint lelki gondozást igénylő személyekkel. Itt keresztelések voltak ebben a kápolnában, de hát aztán a 60-es évek szellemisége hozta azt a változást, hogy a kórház kápolnájából először egy ilyen fehérnemű és ágynemű raktározó helység lett, egyszerűen ágynemik és tényleg ruhanemik kerültek itt raktározásra. Később pedig, ez már a 60-as éveknek a második felébe történt, az akkori itteni plébánosnak a hozzájárulásával lebontották ezt az épületet. Az utóbbi időben a kórház vezetése természetesen lehetővé tette, hogy elsősorban is római katolikus szertartás szerint, mert hiszen nálunk ugye ezen a vidéket ebből a vallási felekezetből élnek legtöbben, miséket tartottak a nagy templom vagy a ferences templomnak a papjai, de nyilvánvalóan ez egy többfunkciós értekezletet tartására is alkalmas szobában következett be, tehát azért hiányzott az a fajta töltet, ami egy helységben, hogyha az kápolnának vagy imateremnek nevezhetjük a rendeltetésénél fogva megvan. Én először is mindenkinek köszönetet szeretnék mondani, aki ezt az ügyet támogatta és nem akadályozta. A kezdeményezők, hogy megvalósuljon a kápolna, a 2009-ben jegyzett városi tiszpolgároknak a köre volt, valamennyi történelmi felekezet, tehát gondolok a református, az evangélikus egyház, és akkor ugye két római katolikus egyházközség volt a város területén, a ferences templom és a Mária Magdolna nagy templom, azóta ugye ez a kápvárosival háromra bővült, tehát az akkori két nagy templomnak a plébánosa, a város valamennyi díszpolgára és a kórházhoz a betegeik révén kötődő civil egyesületek voltak, akik kiálltak emellett az ügy mellett. Nem hangosan, nagyon, de nagyon halkan, de úgy gondolom, az évek múlása is mutatja, hogy örömteli céltudatossággal egyetettünk, beszéltünk kórházvezetőkkel, főmérnök úr segített nagyon sokat annó, aztán a két tervező mérnök, a Cigány István, illetve László Ildikó, aki egy korábbi munkaterülete, mármint úgy, mint a kórház volt fő mérnöke révén is jól ismerte ugye azokat a körülményeket és lehetőségeket, amiket itt hát nekik figyelembe kellett venni. Így készültek el a tervek, így jutottunk el odáig, hogy immáron bízunk abba, hogy az új blokknak az átadásakor lesz, tehát önálló kórház kápolna. Veres András püspök úr azt ígérte, hogy lesz kórház káplán is. Mi azt gondoljuk, és itt elvonatkoztatok attól, hogy valaki hívő embere vagy nem hívő. Mi azt gondoljuk, hogy igenis ennek az intézménynek, hát amelyikre mi, mint oktatókórház,
mint sok-sok mondjuk szívműtétje okán elhíresült gyógyítóhely, igenis szüksége van egy ilyen kórházkápolnára, gazdagabbá tesz mindenkit. Ha őszintén belegondolunk, akkor nagyon sokan, akiknek egy életen keresztül se hithez, se valláshoz nincsen közük, akkor, amikor az életüknek egy olyan pillanatához érnek el, amikor egy súlyos betegség, vagy egy súlyos beavatkozást igénylő műtétnek a küszöbén vannak, hát legyünk őszinték, a mindenhatóhoz fohászkodnak, vagy éppen köszönik meg neki azt, hogyha túl vannak a beavatkozáson, és hogyha ennek méltó helyet tud a kórházunk biztosítani, akkor én azt gondolom, hogy ez egy csodálatos dolog. A kórháznak még egy kórházzal kapcsolatosan, aztán ebben immár több mint 6 éve tartó együtt gondolkodásba és együtt ténykedésbe bontakozott ki a kórházzal kapcsolatosan még egy ötletünk, amiben az első lépést az Ocsovai Grácián atya, aki a Ferences Rendi Jézus Szíve templomnak ott kint orrában a plébánosra tette meg, ugye mint egy másfél-két évvel ezelőtt, Csikai Márta, egy nagyon neves szobrászművésznő, Szent Ráfael szobrát ajándékozta a kórháznak. Ez a szobor az elmúlt időszakban itt állt a diagnosztikai tömb előtti zöld területen. Most, amikor az építési munkák megkezdődtek, akkor egy kicsit idébb került az oldalbejárathoz, tehát nyilvánvaló ennek befejeztével újból talán visszakerül a régi helyre, vagy ahogy majd ebben a kórház vezetése dönt, ahova ők ezt méltónak találják. És ez a Szent Ráfael szobor hozta nekünk a gondolatot, a nekünk alatt ugyanazt a kört értem, akik a kórház kápolnáért is, úgy érzem, nagyon jó szándékon és kitartással lobbiztunk, hogy legyen a kórházunknak egy csakrá jellemző elnevezése. Ha Hévíz dicsekedhet a Szent András kórházzal, Szombathelynek van Markusovszky kórháza, akkor azt gondoltuk, hogy az Alegerszegi kórház kapjon nevet, ha ebben partner a hatáskörrel rendelkező Balogh Zoltán miniszter úr, akkor kapja Szent Ráfaelnek a nevet.